Elérkeztünk egy nagyon-nagyon fontos témához, a fürdetéshez. Ahogy eddig is, az előző videóimban szeretném először egy picit elméletben megközelíteni ezt a témát, és amikor már ilyen pengék leszünk elméletben, akkor fogunk a gyakorlatra rátérni. Talán ami a legfontosabb, az az, hogy ne érezd kötelezőnek. Semmi nem kötelező. Fürdess akkor, amikor már nem jelent számodra egy egész napos stresszt az, hogy úristen, este fürdetni kell. Legyen öröm a fürdetés. A baba számára is, és a ti számotokra is. Ez nagyon fontos. És az a meggyőződésem, hogy amikor az ifjú szülők hazaviszik a kisbabát, az első pár nap az mindenképpen az ismerkedésről szól. Össze kell szoknatok, meg kell ismernetek egymást. És nem arról, hogy milyen feladatokat kell elvégezni. Az ég adta világon semmi, de semmi baja nem történik annak a picinek, hogyha nem fürdik az első héten. Talán emlékeztek, a köldökápolásnál beszéltünk is róla, hogy a köldöke miatt sem, tehát amíg a köldök csonk nem esik le, és ugye annak az a lényege, annál hamarabb leesik, hogyha száraz. Tehát emiatt sem feltétlenül kell, hogy fürödjön az első héten. Én azt tanítom a tanfolyamon, amit tartok, hogy akkor fürdess, amikor már biztosan egy kezedben meg tudod tartani a babát. Mert ehhez még jön az, hogy ugyan egy kezedben tartod, de le van vetköztetve, tehát ez egy plusz kihívás. Egy kezedben tartod a levetköztetett babát, aki mondjuk a víztől vagy a fürdetőtől még csúszik is. Egy kezedben tartod a levetköztetett csúszós babát, aki bizonytalanul érzi magát, vagy éppen a víz hőfoka nem megfelelő számára, vagy már a vetköztetésnél már elszakadt nála a cérna, és ordít és kalimpál. Tehát egy kezedben tartod a levetköztetett, csúszós, kalimpáló babát, miközben a másik kezeddel meg kellene mosdatni. Várd meg, amíg egy picit összeszoktok, amíg biztonsággal egy kézben meg tudod tartani. Mindenképpen legyen segítőd, tehát ne egyedül semmiképpen se állj neki, és én azt javaslom, tök jó ilyenkor a nagyik. Miért ne fürdethetné meg az első pár fürdetés alkalmával a nagymama? Számára is ez egy fantasztikus dolog, hogy megbíztok benne, illetve ti is látjátok, hogy na hát azért ez mégsem olyan ördöngős dolog. Ha nem sikerült elrettentenem benneteket, de megjegyzem, nem ez volt a célom, és úgy gondoljátok, hogy igen, első naptól kezdve ti beleálltok ebbe, és a fürdetés a mindennapjaitok egyik baba körüli tevékenysége lesz, akkor szeretnék pár hasznos tanácsot adni nektek, elméletben, illetve gyakorlatban, ahhoz, hogy a fürdetés az valóban egy kellemes és örömteli élmény legyen, minél kevesebb stresszel járjon, úgy a baba számára, mint a ti számotokra, és váljék igazzá az én hitvallásom, hogy boldog baba, boldog szülő. Boldog szülő, boldog baba. Boldog baba, boldog szülő. Hajrá, vágjunk bele!